Szeretek a pincegátor, nehéz teher az a mámor, hazafelé mendegéltem, terhe alatt összedőltem, összedőltem. Elnyúltam a föld színére, megerett az orrom vére, ha ott tégla nem lett volna, orrom vére nem folyt volna, nem folyt volna. Nem járnék én a pincébe, jó időbe, rossz időbe, de tehetek is én arról, hogy oly igen jó az a bor, jó az a bor. Gyertyám homályosan lobog. Magam vagyok. Sétálok fels alá szobámban. Szájamban füstölgő pipám van. Múltam jelenései lengenek körülön. Sétálok. Sétálok, s szemlélem a füst árnyékát a falon, és a barátságról gondolkodom. Itt állok a róna középen, mint a szobor, merően. A pusztát síri csend fedi el, mint elfedik a halottat szemfedéllel. Nagy messze tőlem egy ember kaszál. Mostan megáll, s köszörüli a kaszát. Pengése hozzám nem hallatszik át. Csak azt látom, mint mozog a kéz. És most ide néz. Engem bámul, de én szemem sem mozdítom. Mit gondolhat, hogy én miről gondolkodom? Bizony, bizony csehül vagyunk. Mellem szorul,
majd megfulok. Szívem táján valami rág. Belőled én árnyékvilág alig, ha el nem patkolok. Hányszor kívántam a halált. Most midőn már közeleg, midőn félig rám lehele, olyan formán vagyok vele, mint a mesében az öreg. Hiába, bármi a halál, az élet nála többet ér. Van ottan béke, semmi más. Van itten bú, de vigadás kéjében is pezsgám a vér. És én már maholnap elhagyok örömöket, fájdalmakat. Most gombjukamban a virág. És ha újra zöldül a világ, talán sírom halmán fakad. És ti majd, ti jó fiúk, kiket hozzám barátság lánca köt, kikkel most annyi éjszakát fölségesen virrasztok át, gyászoltok a halott fölött. De én azt mondom, társaim, hogy engem ne gyászoljatok. Természetünktől az elütt. Mert tudjátok, velem együtt mind víg fickók voltatok. Gyertek ki hozzám legfölebb. Ha állatok sírom körül, vígan hangoztassátok itt, hol cimborátok dalait a múlt idők emlékéül. Akinek nincs szeretője, bort igyék. És hinni fogja, hogy minden lány értejék. És igyék bort az, akinek pénze nincs, és az övé lesz a világon minden kincs. És igyék bort az, akinek búja van, a bú tőle nyakra főre elrohan. Se szeretem, se pénzem, csak bánatom. Másnál háromszor a többet ihatom.
A bánat egy nagy óceán, és az öröm az óceán kis gyöngye. Talán mire felhozom, össze is töröm. Elvándorol a madár, ha őszre jár az idő. Tavasszal azonban ismét visszajön. Szál, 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 viszi szárnya. Azon veszed észre magad, hogy már a távolság kék levegőit issza. Olyan sebesen szál, hogy eltűnő álomnak véled. A madárnál mi szállt ova még sebesebben? Az élet. De mint a madár, ez nem tér többé vissza. Megkopott a mentén préme. A sarkantyúm rozsdás, görbe. Nincs a kucsmán félrecsapva. Nincs a bajszom kipedörve. Így is jó ibús legénynek, akit elhagyott rózsája. És lement a földbe mélyen, hogy ne is nézhessek rája. Házas legény, tudját? Hanem szegény fején, ez éppen a nagyát. A nap házas legény, tudját? Mert a papucs kormány terhét minden. Hanem szegény rossz fején éppen a nagyát. Annyi bút szeret neki. Mert a papucs kormány terhét nyegi, rossz felesége. Természetes hát, hogy a jó öreg, a bort nem veti meg. Természetes hát, hogy a jó öreg a bort minden bajnak orvoslója. A bort mely minden bajnak orvoslója. A bort mely a szívből a bút kiszórja. Azonban otthon inni nem merészel, mert ekkor otthon inni nem merészel, mert ekkor készöpör a feleséggel. Tud magán segíteni, mikor az égen a tokot tisztas tesz. Azonban tud magán segíteni. Mikor az égen a szokott útot teszünk. Csak arra vár, hogy fellegekbe öltözzék, ha láthatnád. Csak arra vár, hogy fellegekbe öltözzék, ha láthatnád. Ekkor beballag egy közeles. Ekkor nem félve, hogy őt meglátja a feleségbe. Bebaktat egy közeleső kocsmába. Iszik, mint a kefe. Jön az est, és a felleg osztadozni kell. Látjátok őtete, mint mámorosan. Ha jön az est, kofával az égről ez jön. És a felleg osztani kell. Látjátok őtete, mint mámorosan. Piros kofával. Végről
Miért tekintesz be szobámba, kíváncsi hold? Nem úgy foly már itt a világ, mint hajdanta folyt. Egykor, ha pillantásod hozzám betévedett, láttád-e szívben meg nem férő lángéletet? Bú, kedv között élethalára láttál csatát, de győzedelmeskedni a bút nem láthatád. Ez akkor volt. Ha megtekinted most arcomat, azt vélheted, tükörben láthattál magadat. Hideg vagyok és szótalan, mint ahonnan jöjjön hidegségem, szótlanságom. A temető. Az ember ugyan hova lesz? Szokratesz, ki a mérget megitta, s Hóhér, aki a mérget nekiadta, egy helyre mentek mind a ketten. Ó, lehetetlen. És hátha. Miért nem láthatni a más világ? Barátaim megölelődik. Szívükhöz nyomták szívemet. Bennem mi boldog volt a lélek? Később tudom meg, miért öleltenek. Azt tapogatták, míg öleltek, hol van legfájabb része a kebelnek. Hogy gyilkukat majd odadefjék. És odadefték.
Feküdjetek már le, emberek. Vagy ha jártok, halkan lépjetek. Lábújhegyen lassan járjatok. Durva zajt ne üssön ajkatok. Tisztelni kell a gyászt, mert az szent. Éj, a gyászos ifjú megjelent. Kedvese volt, és az meghalla. Azért gyászol szegény éjszaka. Csendesen a földre leborul, hull a fűre könnye szomorú. Most egyszerre vajon mi dolog? Búsan vár, de mégis mosolyog. Ím sírjából a hold feljöve, volt kedvese halvány szelleme. Találkoznak édes keservvel, ölelkeznek kínos gyönyörrel, és beszélnek. De ki tudja mit, amit senki nem sejt, nem gyanít. Nem is volna ezt jó tudnatok, mert a beszéd örök, nagy titok. Csak az őrült hallja, ami dön rá a lázas, rémes óra jön. És a haldokló, ha már csak egy-két pókháló szál tartja életét. Még egy hallja, még egy harmadik. A költő, ha ébren álmodik. A merengő költő érti még a szellemhangok rejtelmét, de nem beszélhet róla. Ne kérdezd. Elfelejti, mire felébred. Hová lesz a kacaj? Hová lesz a sóhaj, a hangja lenyész? Hová lesz az ész, miden már nem gondolkodik? És a szeretet, és a gyűlölet, ha a szívből kiköltözik? Thank you.
történeteket lapozám, és a végére jutottam. És mi az emberiség története? Vérfolyam, mely ködbe vesző szikláiból a hajdannak ered ki, és egy hosszában szakadatlan foly le korunkig. Azt ne higgyétek, hogy megszűnt már. Nincs pihenése a megerett árnak. Nincsen csak a tengerölében. Vértengerbe szakad majd a vérhosszú folyója. Rettenetes napokat látok közeledni, aminőket eddig nem látott a világ. És a mostani béke ez csak a sírcsend, mely villámnak utána a földrendítő mennydörgést szokta előzni. Látom fátyolodott a sötét, mély titkú jövendő, és meggyújtván a sejtés tündéri tüzét, e fátyolon átlátok, és attól, ami ott van alatt a borzadok, iszanyadom, és egyszer s mint kezdre derülök, és örülök szilajan. A háború istene újra felveszi páncélját, és kardját markába szorítván lóra ül, és végig száguld a messze világon. És a népeket eldöntő viadarra kihívja. Két nemzet lesz a föld ekkor, és ezt szembe fog állni. A jók és a gonoszok. És mely eddig veszte örökké, győzni fog itt a jó. De a legelső nagy diadalma vértengerbe kerül. Mindegy. Ez lesz az ítélet, melyet ígért Isten proféták ajkai által. Ez lesz az ítélet, és ezután kezdődik az élet. Az örök üdvösség. És érette a mennybe repülnünk nem lesz szükség, mert a menny fog a földre lesz. Annyit sem ér az élet, mint egy eltört fazék, mit a konyhából kidobtak, s melynek oldaláról vén koldus nyalja a rászáradt ételt.